Ez a téma ismét erősíti a hip-hop aktualitásait, mégis több mint egy évtizede tart. Később viszont bele fog kerülni egy másik kategóriába is. Na de mivel ez a téma amúgy is aktuális, ráadásul kértétek ti is, ezért úgy döntöttem, hogy nem várok vele tovább. Nézzük! A videó két főszereplője Kendrick Lamar, más néven K-Dot, és Drake, korunk két jól ismert alakja, és van még egy harmadik személyünk is, J. Cole, aki szintén nem panaszkodhat. Gondolom sokan hallottatok már a két rapper viszájáról, de azok biztosan, akik aktívan követik a hip-hop történéseit. A hip-hopban ugyanis sosem volt furcsa, ha két előadó egymásnak feszül, ez egy ilyen műfaj, szövegcentrikus, szókimondó és nem ritkán provokatív, de mi így szeretjük. Először is leszögezném, hogy Drake és Kendrick Lamar kapcsolata nem ma kezdődött, és nem is pár éve. De az első nézeteltérésükig is már 11 évet kell visszamennünk, tehát 2013-ig. Így a viszonyuk hasonló a két legenda, Tupac és Notorious B.I.G.-hez, mivel nekik is jól indult a kapcsolatuk, sőt, rövid ideig mondhatni barátként is tekintettek egymásra. Ez a baráti kapcsolat viszont Drake-nek volt köszönhető, aki mainstream zenei karrierjét valamivel korábban kezdte és kereste a feltörekvő Kendrick Lamart, na meg persze a tehetségét. Szóval Drake Lamar tehetsége alapján behívta a második albumára, a 2011-es Take Care-re egy szám erejéig. Majd lehetőséget adott neki arra is, hogy előzenekarként lépjen fel a 2012-es Club Paradise nevű turnéján. Magyarul Lamar lehetőséget kapott egy akkoriban jóval ismertebb előadótól. Ez persze nem ritka a zeneiparban, de főleg nem a hip-hopban. Majd időközben elkészült Lamar második nagylemeze, a 2012-es Good Kid, Mad City, amin visszahívta Drake-et egy featre, és ez idáig nem is volt gond. Na de Lamarnak a következő évben, azaz 2013-ban volt egy közreműködése Big Sean Control című számában, amiben azt rappelte számos rappert megcélozva, és köztük Drake-et is, hogy szeretlek titeket, de megpróbálok megölni benneteket. Nos, ezt a sort Kendrick nagy valószínűséggel csak egy rapperek körében szokásos kihívásnak, avagy csipkelődésnek szánta, és egy darabig úgy is tűnt, hogy ez senkit nem is zavar. Még amikor a Billboard magazin augusztus végén erről a sorról kérdezte Drake-et, akkor is csak annyit mondott, nem igazán volt mondani valóm róla, egyszerű ambíciózus gondolatnak tűnt, jól tudom, hogy Kendrick nem öl meg engem egyik platformon se, szóval majd amikor ez a nap eljön, újra elővehetjük ezt a témát. Viszont a következő hónapban, szeptemberben már úgy tűnt, Drake mégis a szívére vette a sorokat. Mivel amíg a többi megnevezett rapper örült, hogy egyáltalán megemlítette őket Kendrick, addig Drake egy Hot 97 interjúban azt mondta, nem lehet csak úgy ilyeneket mondani, aztán meg ha találkozunk, úgy teszünk, mintha mi sem történt volna. Sőt, azt is hozzátette, hogy az említett dal után, amikor látták egymást, csak szeretet volt köztük. Na meg azt is, hogy valóban nem tudta, hogy ez a beszólás igazi volt, vagy csak a közönségnek szólt. Egy dolog viszont biztosan kiderült az interjúból, mégpedig az, hogy Drake-ben mégiscsak volt egy kisebb tüske. Tehát Drake egészen eddig nyilvánosan többször is gratulált Lamarnak a sikereihez, de a 2013-as Nothing Was The Same albumán minden megváltozott, ugyanis a The Language című számban finoman odaszólt azzal, hogy bassza meg mindenki, aki csak azért beszél, hogy reakciót váltson ki. Ezzel pedig Drake valószínűleg elégtételt vett Lamar soraiért. Vagy mégsem? Ugyanis nem állt le, és 2013. december 17-én Future Shit című számának remixében személyeskedni kezdett, amikor azt rappelte, hogy ő hozta el Lamarnak a legnagyobb koncertjeit a szülővárosába, Los Angelesbe, a saját turnéjával. Burkoltan pedig ez annyit jelent, hogy K-Dot neki köszönheti a koncert sikereit, bár egyesek szerint ez nem feltétlen neki szólt. Majd a következő néhány évben mind a ketten nyíltan elutasították a köztük lévő konfliktust és a vele járó spekulációkat. Viszont a média, ahogy azt szokta, nem ezt a nézetet firtatta, hanem az ellenkezőjét. A mindeddig visszafogott vita 2016-ban pedig egy érdekes szakaszba ért, miután a két előadó már nem csak szóban csipkelődött, hanem nagyban dúlt kettejük között a streaming csata is, ami a hallgatói számokról és az elért eredményekről szólt, amit persze a média megint csak felfújt. Ennek eredményeképp pedig még az akkori amerikai elnököt, Barack Obamát is megkérdezték, hogy melyiküket kedveli jobban. Az elnök pedig a dalok szövegeit részesítette előnyben, és Kendrick Lamart választotta, majd megdicsérte az új lemezét és az év albumának nevezte. Majd egészen 2023-ig egész jól el is voltak egymás mellett, és a kettejük közötti feszültséget nagyjából a rajongók találgatásai és a spekulációi tették ki. Majd Drake 8. szólólemezén, a First Person Shooter című számban J. Cole kijelentette, hogy ő, Drake és Kendrick Lamar a hip-hop jelenlegi nagy hármasa. Ez a szám egyébként hatalmas sikereket ért el, és ez lett Drake 13. listavezető dala, amivel elérte azt a rekordot, amit a popzene királya Michael Jackson.
Na de az eddig hallottak alapján már tudjuk, hogy Kendrick Lamar nem az a hallgatag típus, és szereti borzolni a kedélyeket. Úgyhogy az idén március 26-án megjelent Future-rel közös dalban, a Like That-ben Kendrick azt rappeli, hogy bassza meg a nagy hármas, csak én vagyok a nagy. És még azt is, hogyha Drake Michael Jackson, akkor ő Prince. Plusz utalást tesz Drake lemezének címére, a For All The Dogs-ra, egy Stephen King szerzeménnyel, hogy majd ő elássa azokat a kutyákat, azaz a barátokat a kedvencek temetőjében. De külön érdekesség még az is, hogy a dal producere Metro Boomin, aki köztudottan nincs jóban Drake-kel, tehát nem lehet véletlen, hogy pont az ő zenéjére írta le már ezeket a sorokat. Egyébként Metro Boomin volt Drake 2015-ös What a Time to Be Alive című albumának a producere, majd később összevesztek. Így ezeket a sorokat Drake ismét nem hagyta szó nélkül, és reagált az egyik koncertjein, ahol lényegében azt mondta, hogy vele senki sem baszakodhat. Viszont név szerint nem említette meg Lamart, de egyértelmű volt, hogy neki szól. J. Cole viszont nem fukarkodott ennyire, hanem egy egész számban, név szerint a 7 Minute Drillben disszidálta Lamart, majd alig 2 nap múlva bocsánatot kért, megdicsérte a munkásságát és kijelentette, hogy Kendrick az egyik legnagyobb előadó, aki valaha mikrofont fogott. Béna húzásnak nevezte a saját dalát, és beismerte, hogy csak nyomás hatására írta. Nem sokkal később pedig törölte is a digitális platformokról. Tehát lényegében elásta a csatabárdot. Viszont Drake sem állt meg néhány mondatnál, és 2 héttel később, azaz idén április 19-én kiadott 2 diss tracket, az egyik a Push Ups címre hallgat, amiben visszaszólt Lamarnak, többek között a magasságán poénkodva, és mellé beszólt még Rick Rossnak is. Amire válaszul azt kapta Ricktől, hogy orrplasztikája volt, és szintén plasztikai műtéttel csináltatott magának hasizmokat, sőt, még a hátsóját is megműtette. Ennek a dolognak a legviccesebb része pedig az, hogy ezután a kijelentés után Drake édesanyja SMS-t küldött fiának, amiben kérdőre vonta. Ezt az üzenetet Drake egyébként közzé is tette az Instagramon. A másik pedig a Taylor Made Freestyle címet kapta, amiben AI segítségével Tupac és Snoop Dogg hangját felhasználva disszeli riválisát, és azt állítja Lamar túl gyáva ahhoz, hogy ugyanazon a héten adjon ki zenét, amelyiken Taylor Swift. Viszont a várt reakció helyett Tupac örökösei megfenyegették Drake-et Lamar mellé állva, így a dalt el is tüntették a streaming platformokról. Plusz utalást tesz arra is, hogy Kendrick a Taylor Swift-tel való közreműködését a Bad Blood című számban csak a mainstream népszerűsége növelésére használta. És a támadás nem maradt válasz nélkül. Április 30-án ugyanis megérkezett Lamar több mint 6 perces válasza a Euphoria, amely utalás arra az HBO sorozatra, amelynek Drake volt az egyik producere. Plusz hazugnak, manipulátornak és kiszámíthatónak nevezte, majd megerősítette Rick Ross állítását, miszerint a hasizmai sebészeknek köszönhető, és hogy nagyjából mindent utál Drake-ben. De még arról is elmondja a véleményét, hogy tavaly augusztus 3-án Drake megvette Tupac egyik saját tervezésű gyűrűjét egy kiárusításon, és szerinte Tupac forogna a sírjában, ha ezt tudná, de ezek mellett számos más sértés is elhagyja a száját. Majd mindössze 3 nappal később, azaz május 3-án Lamar kiadott egy újabb diss tracket, a 616 in LA-t, aminek pusztán a címe is tartogat néhány utalást. Az egyik például az, hogy a 6. hó 16-a Amerikában az apák napja, amivel Drake egykori eltitkolt fiára utal, akit azóta felvállalt. A szám egyik producere pedig Jack Antonoff volt, aki a Taylor Swift-tel való közös munkáiról ismert. Ez sem lehet véletlen, ugyanis Kendrick nagyon szereti az összetett és rejtett utalásokat. Majd még ugyanezen a napon Drake kiadta a Family Matters című számát, amiben kijelentette, hogy őt ugyan lehet csesztetni, de a családját már nem. Ebben a számban pedig családon belüli erőszakkal vádolja meg Lamart, és azzal is, hogy ő könyörgött a Tupac hagyaték kezelőjének, hogy pereljék be Drake-et. Hát több se kellett a Comptoni Kendricknek, mivel nagyjából 20 perccel később közzé is tette a Meet the Grams című számot, amiben ő is leszögezi, hogy az ő családjával sem lehet szórakozni, és olyanokat mond, hogy Drake szex, drog és szerencsejáték függő, ráadásul van egy eltitkolt lánya is, úgyhogy ezen a ponton igencsak elszabadultak az indulatok. Kendrick viszont belelendült, és egy nappal később, azaz május 4-én kidobta a Not Like Us-t, amiben azt állítja, Drake kiskorúakkal folytat szexuális kapcsolatot, és tanúsított pedofilnak nevezi Drake Certified Lover Boy, azaz a Tanúsított Szerető című albumának címe után. Ráadásként a szám borítója Drake házának légi felvétele. Egy nappal később pedig videóklipet is kapott. Ezen a ponton pedig jól érezhető, hogy ismét emelkedett a hőfok kettejük között. A dal következtében ugyanis valaki festékszóróval felfújta Drake egyik üzletének ablakára a They Not Like Us feliratot. Majd a videóklip megjelenése napján, azaz május 5-én Drake kidobta a The Hard Part 6-t, utalva Lamar 2010-ben elkezdett kislemez sorozatára, a The Hard-ra.
Ebben Drake tagadja az ellene felhozott pedofília vádakat, és azt mondja, hogy Lamar a saját gyerekkori molesztálása miatt ragaszkodik a témához, de emellett tagadja azt is, hogy lenne eltitkolt lánya, és szarkasztikusan kifejezi, hogy kilép a viszályból Lamar feltételezett gyerekkori traumája miatt. És ahelyett, hogy ezek után csillapodtak volna a kedélyek, 2 napra rá, május 7-én hajnali 2 órakor Drake torontói háza előtt egy autóból tüzet nyitottak és egy biztonsági őrt meg is lőttek. Az őr súlyosan megsérült, a tettesek pedig elmenekültek. Egyenlőre pedig nem tisztázott, hogy Drake lett volna az eredeti célpont. A rendőrség szerint Drake csapata kifejezetten együttműködő és a lövöldözésről készült felvételek már náluk vannak. Hát jelenleg itt tartunk. Ahhoz képest, hogy Lamar a kezdetekkor még dicsérő szavakkal illette Drake-et, Drake pedig pátyolgatta őt, eléggé elfajultak a dolgok. Tény, hogy a hip-hopnak és azon belül a rapnek mindig jót tesznek az efféle szócsaták. Az is tény, hogy az adott előadók és a kiadók pénztárcájának még jobbat tesz. Viszont a múltban már többször is megtörtént, hogy egy-egy ilyen beef tettlegességig fajult. Említenem sem kellene Tupac és Biggie nevét, de sajnos akaratlanul is eszébe jut az embernek, főleg azután, hogy már itt is volt konkrét fizikai cselekmény, az ablakfújással mindenképp. A lövöldözést pedig csak feltehetően, de ha kiderül, hogy ténylegesen kettejük beefje az oka, az már cseppet sem vidám történet. Én bevallom őszintén, hogy Drake-et egyáltalán nem hallgatom, és jó magam nem is feltétlen sorolnám a szószoros értelembe vett rapperek közé. Kendrick Lamar persze már más tészta. A szövegei bár abszolút fekszenek, viszont a zenei stílusa már kevésbé. Ennek ellenére viszont nagyon bízom benne, hogy ennél tovább nem mennek, és további tettlegesség nélkül fog lezáródni a vita. Ráadásul a hip-hop népszerűségének már így is jót tett a kettejük harca. Igyekeztem minden szempontot és fontos mérföldkövet szemügyre venni, bocsánat, ha kimaradt valami, azért remélem elnyerte a tetszéseteket ez a videó is, ha igen, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, dobjatok egy hozzászólást, én pedig hamarosan jelentkezem a következő videóval. Sziasztok!